Sok szeretettel köszöntök mindenkit ezen a gyönyörű őszi napon, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan összejöttünk. A mai könyvbemutatón külön örömmel köszöntöm a mellettem ülő urakat, a Sor kizártak című könyvíróját, Anka Kristófot, Mészáros Mártont és Szabó Mátyást. Mint bizonyára sokan tudják, Kristóf könyvét saját gyógyulási élményei ihlették. A paranoid skizofrénia egy közismert, de úgy gondolom, hogy mégis mélységeiben egy ismeretlen, sok sztereotípiával, tévhittel kísért betegség. A gyógyuláshoz pedig elengedhetetlenek a barátok, a család, vagyis a támogató közeg. Ezért is lesz ma Kristóf beszélgető partnere, egykori egyetemi társa Mészáros Márton, és az zenei kísérletet Szabó Mátyásnak köszönhetjük. Én át is adom a szót neki. Én azzal szeretném kezdeni, hogy azt beszélgettünk Kristóffal, hogy mi legyen ennek a beszélgetésnek a témája, és én ugye azért elsődlegesen irodalomtörténész vagyok, és pszichológiai dolgokon nőném fel, és nyilván fogjuk ettől függetlenül fogjuk ezeket a kérdéseket érinteni, de hát én ebben teljesen dilettáns vagyok, de... Én is. Tehát majd akkor gondoltam, hogy egy adott pontján majd persze megnyitjuk ezt a diskurzust mindannyiunk irányába, de hogyha valakinek közben támad valami kérdés, ami sokkal jobb, mint az enyém, akkor ezt nyugodtan tegye fel. Én készültem, és én ilyen író-olvasó ember vagyok, és könyörtelenül fel fogom olvasni ezeket a kérdéseket, hogyha nem szólnak közben, úgyhogy jobban járnak, hogyha esetleg ezt próbálják. Kristófhoz és hát mint az irodalomtörténészek irodalmi jellegű kérdéseket fogok követni, tehát hogy én ezt a szöveget azért elsősorban mint irodalmi szöveget olvastam, nyilván tudván azt, hogy azért persze ennek van egy terápiás célja is, de hogy az most ebben a viszonylatban engem igazán ezt nem kell, hogy érdekeljen. És még azért a kapcsolatunkról csak annyit, hogy mi ugye az egyetemen találkoztunk többször, a baráti körünkben nem voltunk közeli kapcsolatban, de a baráti körünknek volt
Kristófról, hogy ő a Spárik-nek az egyike, mert nagyon hasonló. A Família Kft-ből, és én ezt meg voltam vele győződve, hogy ő az igazából. Nem voltál egyedül ezzel, egyszer egy diszkóba odajött hajnalban valaki, hogy ugye te a Ricsi vagy a Misi vagy, kérdeztek tőlem, mondtam, hogy sokan mondták már, de odaadom a személyimet. Odaadtam a személyimet, szegény pára, mindenre meghívott tudták. Azt mondta, hogy meséltem. Mindenre. Hál' Istennek. Jó, tehát hogy ilyen Forma 1-okról kérdezni, illetve az elején, hogy legyünk túl ezen. Nem tudom, hogy hányan olvasták a tiszteletközönségből ezt a regényt, ha esetleg valaki föltenni a kezét, aki olvasta, mert akkor azért talán célszerű lenne nagyon röviden összefoglalni ezt a szöveget. Ezt nem tudom, hogy ezt illik kell megkérni a szerzőt, hogy foglalja össze néhány mondatba a könyvét, mert nyilván, hogyha össze tudná foglalni néhány mondatba, akkor nem írta volna meg ilyen vastagon, hanem ennyi volna belőle egy oldalán. Igen, hosszabban írtam, mint most össze fogom foglalni. Én 22 éves koromban, vagy koromtól érek paranoid skizofréniával, ez a regény az első 10 éve alatt játszódik. Az a 10 év, az nehéz volt, nem ilyen voltam, mint most. Mit tudom, én például 110 kg voltam, most meg vagyok 80, vagy volt olyan is, hogy 110 kg voltam. Nem voltam kommunikatív. Története, hát igazából a megbetegedéstől, a mélypontokon át, addig a döntésig, hogy megpróbálok hétköznapi életet élni majd a jövőben, tehát mostani áig, ez a történet. Hát ilyenkor kötelező, vagy egyáltalán jobb nélkül, nekem is jó. Tehát, hogy nyilván az első kérdés, hogy ilyenkor egy irodalmárnak adódik, hogy ugye ez egy egyes szem első szemében van elmesélve ez a történet, egy Tapasz nevű fiú ennek a főhőse, és akkor mindig azt szokták ilyenkor kérdezni, ugye mi azt tanítjuk az egyetemen, hogy nem kell foglalkoznunk a szerzővel, mert nekünk a szöveggel kell elsődlegesen foglalkoznunk, hogy hát nyilván nem fogsz meglepődni, hogy te vagy ez a Tapasz nevű fiatal fiú, aki egyes szám első személyben beszél, mert nyilván attól, hogy neked is valami hasonló dolog játszódott le az életedben, az nem szükségszerű, hogy egy ilyen fikciós műben, egy kitalált szövegben pontosan a saját élményeidet jelenítsed meg, még akkor is, hogyha, és akkor már elég megyek a válaszolnak én is, hogy azt szokták mondani, hogy hát persze vannak benne fiktív dolgok, de sokat merítettem az életből, vagy valami effélével szokták a szerzők elütni erre a kérdésre a választ. Nem ütöm el, én azt gondolom, nem csak a Tapaszról, mint szereplőről, hanem az egész regényről, hogy úgy szoktam mondani, loptam egy barátomtól, hogy valóság alapú fikció. Tehát egy csomó emlékemet írtam le. Van olyan rész, amire ma is úgy emlékszem, tegnap előtt olvastam el újra a könyvet, már hogy jövök ide, és akkor elolvastam. Ma is úgy emlékszem, nem tudnám úgy megírni természetesen, mint annó, amikor megírtam, de úgy emlékszem, ahogy történt, valamire már nem, mert az emlékezet ez egy ilyen dolog, hogy újra és újra konstruáljuk a múltat. A Tapasz pedig, hát nem én vagyok, természetesen. Nem is gondolom, hogy a múltamban levőim lenne elő, de nagyon-nagyon, tehát az írás alatt nagyon-nagyon az ő szerepébe helyezkedtem. Nyilván mi irodalmárok szeretünk kategóriákat felállítani, aminek semmi jelentősége nincs igazából szerintem, de hogy szeretünk bizonyos szövegeket elhelyezni műfajokért, és akkor azt mondjuk, hogy én gondolkodtam közben, hogyha ezt nekem most el kéne helyeznem, mint műfaj. Hát csomó minden eszembe jutottam úgy, és akkor nyilván, hogy valahogy egyikbe sem teljesen jönjük bele. Tehát ez olvasható egyrészt családregényként, ugye ennek a
fiúnak, ennek a tapasztaló fiúnak van egy sajátos viszonya az ő édesapjával, akit papinak hív, és ez az ő apja, ha jól látom, mint hogyha ő is valami hasonló dolgokkal küzdene, mint ez a fiú, és aztán a regény, hát nem tudom, hogy mennyit illik akkor hogy mondják ezt spoilerezni a regényből, de azt hiszem, hogy nem fogjuk tudni megkerülni azt a tényt, hogy ez az apa is hát öngyilkos lesz, illetve az apa ez öngyilkos lesz ebben a könyvben szerencsére tapaszt nem lesz az. Tehát, hogy egyrészt mondhatjuk, ugye volt egy pár évvel ezelőtt volt egy ilyen ismert műfaj, és mindenki ilyeneket írta az Eszterházy Pétertől, a Kukorelli Endrén keresztül, hogy aparegények, tehát hogy a gyerek próbálja feldolgozni az ő viszonyát az apjával, és és ráadásul ugye ennek másfelől meg tehát ez a családregény, aparegény, és nyilván valamiféle terápiás szöveg is. És nyilván ahogy egy normális terápiában is, ugye, vagy legalábbis egy ilyen freudista terápiában nagyon gyorsan előkerül az embernek a szüleihez való viszonya, tehát hogy az ő problémáinak a megoldása az esetleg ebben a viszonyban kereshető. Tehát, hogy mit gondolsz ezekről a skatujázásokról túl azon, amit én is jeleztem, hogy olyan nagyon sok értelme nincs ezeknek, csak mi fizetésnek ezekért. Azt gondolom, hogy amit te, tehát hogy íróként és szerintem olvasóként is, ez tök mindegy, hogy mondjuk egy tanulmányban, vagy egy irodalmán, vagy én azt mondja, hogy ez ilyen műfaj, ilyen vagy olyan műfaj. Amellé én is gondolom ezt kicsit családregénynek, kicsit aparegénynek, de hallottam egy nagyon jó meghatározást. Voltam egy ismerősömnél, egy ilyen mindegyik ismerősömnél, és ott volt egy barátja, akit én korábban nem ismertem, és oda nyomta a kezébe a könyvet. És mondta, ez a lány volt, akinek a kezébe nyomta, és mondta, hogy elolvashatja a fülszöveget, persze elolvasta, és így ránézett, és azt mondta, hogy aha, ez egy főnix regény. És ez újjászületés, tudják, a főnix madár ugye a hamvaiból újjá születik, és akkor ennek lett folytatása egy gyerekkori barátom, az Ános Dani, egy híres ember, az egyik hírportálnak az újságíró, és írta a sortizáltal kapcsán is cikket, amit évekkel később, évekkel a megjelenés után bírt elolvasni, mert lelkileg annyira megterhelte volna ezt mondta, és ő azt mondta, hogy ez egy tehát hogy számára, ő még nem olvasott ilyen műfajú regényt, mint ez, és akkor így elhangzott ez az, amit most nem mondok el, mert már annyira nagyon a felegekben járt, hogy mondtam, hogy azért ez túlzás, ez a főnix regénye szerintem ez is ült, tehát amellett, amit mondasz, Marci családregény is. A pedig ugyanakkor azért mondom, hogy azért kezdtem azzal, hogy olvasóként vagy íróként ez tök mindegy, mert én azt vettem észre, már amikor írtam, mert én neked is odaadtam, ugye még mielőtt megjelent, mert Tarti Erzsi, és sokaknak, tehát 30 ember olvasta folyamatában a születése alatt, vagy a keletkezése alatt a regényt, és azt vettem észre, hogy ebből a 30 emberből egyre emlékszem, aki nem, de mondjuk ez 29-28 magáról elkezdett beszélni. Magáról. De nagyon mély dolgokat. Tehát, hogy így iszonyatos megtisztelő volt, eleve az, hogy bárki elolvassa a számomra nagyon megtisztelő, de hogy magukról az emberek elkezdtek gondolkozni, és van, aki szerint, ez nem műfaj, de hogy van, aki szerint ez egy ilyen katalizátor szöveg. Tehát, hogy magához kulcsot kap vagy magához is kulcsot kap a történetolvasás közben az olvasó, és volt olyan, a Bálint fiúnknak a keresztanyja, ő pedig azt mondta, hogy ő végig trukkolta, hogy a tapasztalja jobban. Ez nyilván tök jó volt, tök jó meglátás
volt, és szerintem ezt is lehet, hogy a tapasztalat lukkol valaki, mert ugye a mélyről indul és egy hova jut el. Tehát lehet így is olvasni, hogy hát a fejlődésre ez egy kicsit túlzás, de valami ilyesmi. Tehát, hogy valahova eljut ez a főhős. És gondolod el esetleg, hogy miért váltja ki ezt? Mert nekem van erre egy megoldás. Mondd előtt. Komolyan, nem, tényleg, tök kíváncsi vagyok. Tehát nekem az, hogy egyszerűen olyan, hogy ugye ez egy ilyen nagyon erősen vallomásos szöveg, nagyon-nagyon őszintén, nagyon, hogy mondjam, kendőzetlenül mutat meg olyan, egy személyt, egy olyan válságos időszakban, ami nincs benne a kultúránkban, nem? Mert persze panaszkodni azt, hogy én is nagyon szeretek, tehát, hogy az benne van a kultúránkban, hogy panaszkodni. De az, hogy őszintén mélyen elmondjuk azt, hogy mit élünk meg, az meg, mint hogyha valahogy hiányozna a kultúránkban, nem? Tehát így a felszínen, hogy ez is rossz, meg drágábba kerül, meg mennyibe kerül a villany, meg fáj a lába, meg ilyesmi. De az, hogy igazán az emberben mi van még ilyen, arra meg nincs nagyon nyelvünk, vagy nincs nagyon kultúránk. És hogyha az olvasót azzal szembesül, hogy itt gyakorlatilag nincs elkelve semmi. Azért azt felhívnám az olvasóknak, a olvasóknak a figyelmét, hogy itt azért zavarba ejtő részletességgel ismerjük meg ennek a betegségnek az igazi mélységeit. A zavarba ejtő részletességgel beszél a szöveg bizonyos esetekben a testiségről, a testiséghez való viszonyával, és nincsen elkendőzve semmi, nincsen semmi, nem azt mondom, hogy így nagyon az arcunkban van tolva, de hogyha valaki nyitott szemmel olvassa, akkor olyan mélységeiben lát bele ennek a fiktív fiúnak, amit a Kristóf akármit csinálsz, ezt úgy fognak olvasni, hogy ezt te vagy. Persze, tehát hogy ez óhatatlanul így van, nem? Tehát, hogy megnyílnak ennek az ember, tehát hogy úgy érzik, hogy ezt valahogy viszonozni, írni, hogy készek viszonozni ezt. Vagy hogyha azt mondják, hogy te megtetted ezt, mint ahogy rámosolyodunk valakire, akkor esetleg 95%-ában visszamosolyog. Hát a napnál nem, de a rendőr ritkán. De hogy vannak olyan szakmák, ahol ez úgy látszik, hogy tilos. De a hétköznapi életben nem ez van, hogy nyitsz valaki felé, akkor ő is többé-kevésbé normális. Ő megpróbál vele normális lenni. Igen. Erről az jut eszembe, amit mondasz, hogy hát igazából ez egy egzotikus történet. Nektek, vagy bárkinek. Tök hülye a csávó, fingunk nincs arra, hogy ez a skizofrénia totál össze van keverve azzal a tudathasadás. Tudjátok, a kettő között az a különbség, hogy egy pszichológiázálás, hogy a tudathasadásnál több személyiség van. Skizofréniánál, tessék? Jekyll és Hyde. Igen, vagy az 5. szellem. De hogy ezek mindegy. De hogy a skizofréniának a definíciója vagy meghatározása az, hogy egy ember téveszmékben ragad. Úgy lehet elképzelni, nekem egyik pszichiáter, akihez jártam, elmondta, hogy van olyan, hogy mondjuk valaki meg van a félállat, hogy úgy kell föl reggel, vagy hajnalba, hogy így nem nagyon tudja, hogy mi van, és akkor ilyen gondolatok, nem is emlékszünk rá sokszor, ilyen gondolatok, hogy valami fajta gondolat, ami a valóságtól, ezt a valóságunktól, most a közös valóságunktól, vagy a közmegegyezésen alapuló valóságtól eltér, és akkor fölébred, fogmosás, kávé, és elmúl. Na most a skizofréniával való élésben ez nem így van, hanem hogy azt hiszem, meg azt hittem, bocsánat, ez múlt idő, hogy megfigyelnek, nekem ez volt a fő motívuma, olvasnak a gondolataimban, ilyesmi. És mondom, ez egy egzotikus dolog, tehát hogy ezzel én sem találkoztam előtte, mármint, hogy mielőtt megbetegedtem, sőt, még alatta se igazán, az a durva, hogy alatta se, mert én azt gondoltam, hogy nekem van igazam, de olyan mértékben gondoltam, szerintem pont, csak a mértékét mondom, nem a minőségét, hogy olyan mértékben
gondoltam azt, hogy nekem igazam van, mint bármelyik. Ez például szerintem egy fontos dolog, hogy szerintem a közösségben, mármint hogy a szöveggel való közösségben, hogyha nagyon sokan, nem nyilván nem mindenki, de hogyha nagyon őszintén magunkban nézünk mondjuk egy bármilyen helyzetben. Én azt gondolom, a emberi vonásaink miatt, tehát az emberiességünk miatt, hogy muszáj, és a korszakunk miatt, tehát ez a talán a 90-es évektől kezdődött, és nem csak Magyarországon, hanem világban. Ez a nyugati kultúrában, tehát a mi kultúránkban az van, hogy muszáj igazán legyen. Végül, mint az állat. Tehát, hogy nincs az, hogy én veled beszélgetek igazából. Hanem nem hallom meg, hogy hát figyelj, haver, nincs igaz. És én még beteg is voltam, ráadásul. De hogy ez mondtuk azt a szót a végén, hogy normális. Tehát, ez például egy érdekes kérdés lehet, majd, ha aki el akarja olvasni, sem olvassa. Erről is írok benne, hogy van olyan, hogy normális. Tehát ez mi? Gondolok erről dolgokat, azóta már megírtam. Ezt elmondhatom? Persze. Nagyon mostanában, tehát mostanában az elmúlt jó néhány évtizedben, tehát a mi életünkben, én mondom, nagyon összekeverjük a sztereotíppal. Nagyon. Tehát, hogy nem tudom, óvodában vagyunk, egy fiúgyereknek kék ruhába kell járni, egy lánygyereknek rózsaszínben. Mert az és akkor itt most mit mondok? Normális, sztereotíp, hétköznapi, megszokott, hagyomány, sorolhatnám. És hogy én arra jutottam, hogy aki hétköznapi, így hívom a hétköznapi életet, ahol most én vagyok, tehát hogy ahhoz képest, hogy nagyon rosszul voltam, nem tudtam beszélni, szűkfeszült voltam belül, nem voltam erőszakos soha, és velem sem voltak erőszakosak soha, senki. Egyetlen egy gesztusra sem emlékszem, hogy megkülönböztettek volna, ami hátrányosan, mert hogy én betegséggel éltem, és akkor ugye mélyen. Ez fontos, mondjuk az ellentmondanak, hogy amit mondtam, hogy a sztereotíp társadalom, vagy a társadalmunk, tehát hogy én békében voltam hadja, csak magam által nem. Szóval, hogy nem, tehát hogy én arra jutottam mostanában, írok egy második regényt, de ez mindegy, csak hogy tudjátok, írok egy második regényt, hogyha mondjuk a fejhez vágom valakinek, hogy ez nem normális dolog, amit csinálsz, és ő nyugodtan fogadja ezt, és elkezd velem arról beszélgetni, hogy hát akkor mondjam már meg, hogy mi az a normális, akkor meg vagyok lőve. Mert az nem normális, hogy azt mondom, hogy ez nem normális, hogy ezt csinálod. Valami ilyesmi. A regényben egy csomószor ugye azt a fordulatot használja az elbeszélő, hogy az volt az igazságom. És akkor ugye ezen gondolkodik az ember, hogy és ez összefügg azzal nyilván, amit te mondtál, hogy olyan talán, hogy ez az nem normális. Ez nem normális, hogyha valakinek saját igazsága van, nem? És miközben meg az igazság az attól igazság, hogy igaz. Nem attól, hogy a kié, tehát hogy nem lehetne elméletileg egy boldogabb világban, nem szabadna, hogy legyen neked egy igazságod, meg nekem egy igazságom, hanem kéne legyen egy igazság. De most a jelen kultúránk az egyre inkább abban az irányba megy, hogy teljesen szeparált igazságaink vannak, nem? Tehát, hogy valaki szerint igaz az, hogy nem tudom én, a Clinton házaspár, gyerek pedofil hálózatot tartott fönn egy pizzériában. És valaki szerint, na értjük, hogy egyszerűen hogy mondjam, szétszakadtak a világaink egymástól, tehát hogy azért is, tehát hogy ilyen szempontból különösen izgalmas szerintem ez a könyv, tehát nem csak a betegség, szóval nyilván ez ennek egy felnagyított esete.
Ez egy extrém eset ennek, de hogy a hétköznapokban van egy ugyanilyen tapasztalásunk, nem? Hogy a másik pártállásúval semmiről nem tudunk az égvilágon beszélgetni. Mert nincs egy olyan közös pont, hogy azt mondjuk, hogy na jó, de azért nagyjából egyetértünk, hanem van az én igazságom meg a tiéd. Tehát, hogy nyilván ebből a szempontból is nagyon izgalmas a dolog. Másrészt, és akkor lezárom, és nem lesz kérdésem végén, ezt most csak így elmondtam, hogy a norma az nyilván mindig változó dolog. Tehát, hogy nyilván, hogyha szociológiát tanul az ember, akkor tudja, hogy a norma és a deviancia viszonya az egy állandóan változó. Ami ma normának számít, ami régen devianciának számított, a buszon csókolózni, az most már teljesen norma, tehát ezen aztán már senki nem akad ki, nem? Vagy nem mondjuk azt a lányoknak, hogy hát lehet, hogy mondjuk, de hogy ezért nem várjuk el őszintén szó. Na, mindegy, szóval, hogy egy csomó dolog, ami régen abszolút devianciának számított, az most már teljes mértékben norma. Tehát, és az, hogy kinek az életvilágban viszámít normának, vagy életvilágában viszámít normának és viszámít devianciának, az éppen nagyon problémás dolog. Itt azért ennek a szövegnek a hőse azért extrém deviáns dolgokat gondol, már nem úgy deviáns, de úgy mindenhol deviáns, de úgy deviáns, hogy a normától nagyon eltérő, például, hogy hallják az ő gondolatait. Ezt nyilván nincs ilyen tapasztalásunk nekünk, és akkor szerintem erre jobban mondhatjuk, hogy a norma az, hogy nem hallják a gondolataimat. És ha azt érzem, hogy hallják a gondolataimat, akkor valószínű, hogy valami baj van. Tehát az vagy költő vagyok, mondjuk az a másik megoldás, hogy hegyekkel beszélgetek, mint Petőfi Sándor, akkor ugye hát vagy gond van, vagy pedig költő az illető. Igen, szerintem ilyen híd lehetőség van. Tehát, hogy most itt vagyunk, nem tudom, 30-an mondjuk kb. És figyeltek, én úgy érzem, hogy figyeltek, és ez a híd. Tehát, hogy ez a jó nyúlalt szeretettel. Tényleg, tehát, hogy kinek a maga igazsága szerint jelenik meg a fejébe, vagy a lelkébe, vagy kimondom ezt a dolgot, hogy szeretettel figyel. Valaki keresztény, valaki nem, valaki nem. Tehát, hogy mivel azonosítod, de hogy a kapcsolódás, a kapcsolat, ezért mondom a hitat, tehát nem úgy, hogy így köztünk, köztetek, mert így is. Tehát, hogy ez a tapasz, vagy hát én nagyon magányos voltam. És magam miatt egyébként, de most ez a magány állapotát mondom, mert nem tudtam beszélni. Nem értettem meg, és nem tudtam kimondani szavakat. Tehát én ezt nem tudtam elmondani, ugye, ahogy le van írva nagyon sokszor, hogy én mit gondolok És majdnem azon gondolkodtam, hogy azt mondom, hogy a világról, vagy a világomról, de én a világról gondoltam. Ez fontos. Tehát ugye az egész világról gondoltam, hogy megfigyel,